Ale pozrime sa, aká cesta viedla do parlamentu. V posledných rokoch si pravidelne pripomíname výročia, ktoré výrazným spôsobom ovplyvnili osud Slovákov v Maďarsku. V lani to bolo 30. výročie vzniku celoštátnej slovenskej samosprávy a v tomto roku spomíname na to, že uplynulo 80 rokov od podpísania dohody o výmene obyvateľstva medzi Maďarskom a Československom. Následný odchod veľkej časti Slovákov do krajiny predkov zanechal nevymazateľné stopy v slovenských obciach a mestách, neraz rozbil kompaktné väčšinové slovenské spoločenstvá. Po ukončení výmeny obyvateľstva v roku 1948 vznikla prvá spoločenská organizácia s celoštátnou pôsobnosťou Demokratický zväz Slovákov v Maďarsku, ktorý sa snažil spájať slovenské obyvateľstvo roztrúsené po celej krajine a presadzovať jeho záujmy. Po sľubných začiatkoch prišla moc jedinej strany a riadenie spoločnosti štátostranou. Na konci 80. rokov sa aj Slováci zapojili do spoločenských pohybov a po spoločenských zmenách sa podieľali aj na vypracovaní zákona o právach národných a etnických menšín. Systém národnostných samospráv a s ním súvisiace finančné možnosti priniesli oživanie slovenského života na miestnej, regionálnej a celoštátnej úrovni. De nézzük meg, milyen út vezetett a parlamentbe. Az elmúlt években rendszeresen megemlékezünk azokról az évfordulókról, amelyek jelentősen befolyásolták a magyarországi szlovákok sorsát. Tavaly volt az Országos Szlovák Önkormányzat megalakulásának 30. évfordulója, idén pedig arra emlékezünk, hogy 80 év telt el a Magyarország és Csehszlovákia közötti lakosságcsere egyezmény aláírása óta. A szlovákok nagy részének ezt követő távozása őseik földjére kitörölhetetlen nyomokat hagyott a szlovák falvakban és városokban, gyakran felbomlasztva a kompakt szlovák többségű közösségeket. A lakosságcsere befejezése után 1948-ban megalakult az első országos hatáskörű társadalmi szervezet, a Magyarországi Szlovákok Demokratikus Szövetsége, amely megpróbálta összefogni az országban szétszórtan élő szlovák lakosságot és érvényesíteni annak érdekeit. Az ígéretes kezdetek után jött az egyetlen párt hatalma és a társadalom állampárti irányítása. Az 1980-as évek végén a szlovákok is bekapcsolódtak a társadalmi mozgalmakba, a társadalmi változás után pedig részt vettek a nemzeti és etnikai kisebbségek jogairól szóló törvény kidolgozásában is. A nemzetiségi önkormányzatok rendszere és az ehhez kapcsolódó anyagi lehetőségek hozzájárultak a szlovák közösségi élet újjáéledéséhez helyi, regionális és országos szinten is. Za slogan tohtoročných parlamentných volieb sme si vybrali heslo, ktoré snáď najlepšie vyjadruje naše presvedčenie. Sme tu doma, sme rôzni a patríme spolu. Az idei parlamenti választások szlogenjéül egy olyan jelszót választottunk, amely talán a leginkább kifejezi meggyőződésünket. Itt vagyunk itthon, különbözőek vagyunk, összetartozunk. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli. Köszönöm, hogy meghallgattak. Za uplynulé roky sa mi podarilo vytvoriť dobré vzťahy s viacerými poslancami z rôznych stranických frakcií, ako aj s predstaviteľmi vlády, zodpovednými za národnostné vzťahy. Mal som možnosť pravidelne sa stretávať s politikmi a predstaviteľmi štátnych orgánov na Slovensku, ako aj s vedúcimi osobnostiami slovenských komunít mimo územia Slovenskej republiky. Tieto kontakty mi pomohli účinnejšie zastupovať záujmy Slovákov v Maďarsku, veď zo skúseností ostatných slovenských komunít môžeme vzájomne čerpať. Za najdôležitejšie však pokladám vzťahy, ktoré sa mi podarilo vytvoriť so slovenskými spoločenskými organizáciami a národnostnými samosprávami. Z hľadiska svojej práce za najvýznamnejšiu pokladám úzkú spoluprácu s predstaviteľmi nášho najvyššieho voleného zboru, s vedúcimi a členmi celoštátnej slovenskej samosprávy, s ktorými až na niekoľko výnimiek sa mi podarilo vytvoriť dobrú a prospešnú spoluprácu. Az elmúlt évek során sikerült jó munkakapcsolatokat kialakítanom úgy a különböző parlamenti frakciók tagjaival, mint a kormány nemzetiségi kapcsolatokért felelős képviselőivel is. Lehetőségem volt rendszeresen találkozni szlovákiai politikusokkal és az állami szervek képviselőivel, ahogyan a szlovák köztársaságon kívül élő szlovák közösségek vezetőivel is. Ezek a kapcsolatok segítették sikeres képviseleti munkámat is, hiszen kölcsönösen meríthettünk egymás tapasztalataiból. Ugyanakkor a legfontosabbnak azokat a kapcsolatokat tartom, amelyeket a szlovák szervezetekkel és nemzetiségi önkormányzatokkal sikerült kialakítanom. Munkám szempontjából legfontosabbnak a legmagasabb szintű választott testületünk, az Országos Szlovák Önkormányzat vezetőivel és tagjaival való együttműködést gondolom.
Velük néhány kivétellel jó és eredményes munkakapcsolatot sikerült kialakítanom. A nie zabudnite. Sme tu doma, sme rôzni, opatríme spolu. Nech to tak aj zostane aj v nasledujúcich rokoch. És ne feledjék, itt vagyunk otthon, különbözőek vagyunk, összetartozunk. Legyen ez így a jövő években is. Köszönöm a figyelmüket, ďakujem vám za pozornosť.